Lépés! Indulj! Kezdetben vannak nehézségek, de esélye nincs másik félnek. Szívos harcot folytatunk, sikeresen szeretnénk megvívni a harcot. Szakasz! 3 lövedék, gyors tűz! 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 Gránátot! Tűz! Ez elment valakinek. Valaki rossz célra irányzott. Nem, De, csak mert az pont az néztem, hogy egy másik PSA-nak az irányába volt, csak távolabb. Csak egyet megy, a másiknak az oda ment. Csak egy ment. De nem tudom melyik volt az. De ha megtudom. Nem akarok megszeglenni! Vissza! Hazáért. Mindenki kell a sajtópáholy. Kettes biztosít! 61-es itt a 20-as. Tüzelőállásváltás. Puskát vához! És mehet is. Lehet? Jó. Elég? Beszarok, gyerekek! Oklevél Boros Iván részére a bevetési irány 2005 című szép cím hadgyakorlaton elért kimagasló teljesítményért, melyet 2005. szeptember 2. és 15-e között teljesített. Nincs ma még egy honvéd, aki ennyi mindenhez értene, aki vállalkozott arra, hogy segít eligazodni a T-72-esek, a harcmezőkkel, a BTR-ekkel, azaz VTR-ekkel vadászok, nem kevesebb, mint 400 partizánra, azaz az ellenségre. Mi-8-as helikopterrel berepült az ellenség vonalai mögé, és aknavető és páncéltörő deszantosként kockáztatta életét. Nem utolsó sorban, de mellesleges az egészet, még végig is kamerázta. Majd bepuszilta a kiszabottat, így megnyerte a háborút. Ezen tetteiért én, a műveletért felelős, tiszti a mai napon, 10-es iratú elmenem, valahol beszél és Mártonok a legelési területen 2005. szeptember 15. Haraszti Zsófi műveletért